Üdvözöllek! Korábban a videó tanfolyamon már többféle konvertáló programmal megismerkedtünk. Most egy újabbat néznénk meg. Ennek a különlegessége abban rejlik, hogy ennél egyszerűbben már valószínűleg tényleg nem lehet fájlokat konvertálni. Legyen az videó, vagy hang, vagy egyéb fájlformátum. Ennek az a neve, hogy FileBlender, rákeresve erről lenne egy szó tulajdonképpen. Itt rögtön itt van a download, erre kattintva le is tölthetjük egy tömörített zip fájlban. Viszont ez a magyar nyelvet nem tartalmazza, de hogyha a videótanfolyamról töltöd le az ehhez a videóhoz mellékelt verziót, akkor az már tartalmazni fogja. Hát véletőleg majd idővel innen is le tudod tölteni a magyar változatot. Ha a videótanfolyamról töltöd le, akkor abban benne lesz maga a FileBlender, illetve a magyarítása. Hogyha az eredetit szeretnéd használni, akkor ezt a magyarítást, illetve ennek a tartalmát be kellene másolni abba, amit letöltöttél, felülírva az ott lévő fájlokat. De azt is megteheted, hogy már a magyar verziót használod. Hogyha ezt elindítjuk, akkor először is kapunk egy ilyen tájékoztató üzenetet, oké. És hát tulajdonképpen ez így ennyi az egész program. Vagy kattintani kellene a gombra, és akkor betollózni egy fájt, vagy pedig erre a gombra kéne ráhúzni. Én ez utóbbit jobban kedvelem, tehát csak ide rá kell húznom a legeret nyomvatart, majd pedig itt felengedve picit feljebb hozom. És látható, hogy itt rögtön megjelennek a választható műveletek, attól függ, hogy mi a kiinduló fájl. Hát most egy MP4. Mint látható, ezt konvertálhatjuk például AVI-ba, vagy FLV-be, vagy éppen egyéb formátumokba, de például a hangot is kinyerhetjük MP3 formátumban. Most akkor nézzük meg ezt. A bitráta minél magasabb, annál jobb minőség lesz az MP3. Kiválasztom a legmagasabbat, és akkor itt látható, hogy a konvertálás az már kész is van. Ugyanoda helyezi el, ahol az eredeti fájl volt, egy out mappába. Itt van videó MP3. Most akkor ezt is ráhúzom ide, és látható, hogy ennek megfelelő műveletek jelennek meg. Átkonvertálhatjuk például WAV-ba, meg hát egyéb formátumokba. Konvertáljuk át WAV-ba. És itt az out mappában megjelent rögtön, úgy mint az előbb a videó esetén. Tehát ez tulajdonképpen így ennyi, ilyen nagyon egyszerűen használható. Egy csomóféle fájl formátumot ismer egyébként. Hogyha kattintunk rá ide jobb egérrel, akkor itt van egy ilyen, hogy megnézem az összes támogatott műveletet, és hát itt vannak hogy az egyes fájltípusok esetén, és itt fel van sorolva, hogy milyen fájltípusokat támogat. Látható, hogy vannak itt videók, vannak képek. Képeknél egyébként egy csomóféle művelet van, konvertálás, invertálás, egyesítés, amihez több fájlt kell erre a gombra ráhúzni, vagy éppen beállíthatjuk háttérképnek, el is tudjuk forgatni az adott képet. Aztán itt van az MP3, meg a különféle audio formátumok, vagy akár titkosítani is lehet. Hát elég sokféle formátumot ismer, és hát titkosításra is használható, amihez ugyanúgy rá kell húzni ide egy fájlt, és akkor meg kell adni egy jelszót. És utána csak azzal a jelszóval lehet visszaalakítani az eredeti fájl formátumba. Egyébként, ha valaki egy kicsit jártasabb az informatikában, akkor tulajdonképpen itt tetszőleges konvertálási művelettel tudja ezt a FileBlender-t bővíteni. Ha belenézzük mondjuk ebbe, akkor láthatod, hogy ez tulajdonképpen egy ilyen szöveges fájl, és ennek a mintájára létre lehet hozni további ilyen konvertálási műveleteket. Tehát tulajdonképpen tetszőleges művelettel tudjuk ezt bővíteni. Szóval lényegében végtelen számú konvertálási művelettel kiegészíthető ellentétben a megszokott konvertáló programokkal, amelyeknél ez nem nagyon jellemző.